0-0-nál úgy érzem, mi domináltunk a mérkőzés elején, megszereztük a gólt, akkor automatikusan egy kicsit visszabáltunk, próbáltuk tartani az eredményt. Utána a bekapott gól után is úgy érzem, egyből reagáltunk rá, és a Böde Danynak egyből volt zicsere. Utána 2-3 lehetőségünk volt, hála Istennek a Dani megint gólt rúgott, és úgy érzem, hogy teljesen megérdemelten nyertük ma a mérkőzést. Igen, voltak helyzeteink, úgy gondolom, főleg itt a szünet után, vagy szünet, a kényszer szünet után, ott olaszögeztük, hogy gyorsan a kapuk elé, de nem tudtunk gólt rúgni még. Úgy gondolom, hogy gólt tudtunk volna rúgni, akkor hamarabb eldőlt volna a meccs, de egy utólag én sem várom, nyertünk, az a lényeg. Megmondom őszintén, hogy én még abban a hitben voltam, hogy hátszéllel támadunk, és egyik pillanatra a másikra megfordult a széljárása, és ez meg is lepett, azért tudtam sajnos szögletre ütni a labdát, mert tényleg az egyik pillanatra a másikra került a Dellim a labda, picit a vélemásom fel is ment az egekbe, de szerintem az edzőnek is a kispadon, meg mindenki szurkolónak, de szerencsére ki tudtuk védekezni a szögletet. Igen, nagyon nehéz dolgot a Fehérvárnak. Körülbelül olyan dolguk volt, mint nekünk Siófokon, csak azért mi megpróbáltunk építkezni, és azért a kontráink nagyon veszélyesek voltak. Hát ez egy ilyen meccsen, egy ilyen talajon csúszni, mászni kell, főleg egy ilyen ellenféllel szembe, és ez teljesen maximálisan teljesítette a csapat. Úgy gondolom, hogy jól védekeztünk, azt, hogy védekeztünk, de nem úgy védekeztünk, hogy beségettünk a kapunk elé, hanem azért jól kitoltuk a védekezésünket, és meg tudtuk őket zavarni egy letámadással hirtelen az ő térfelük, és ott is volt olyan, hogy labdát tudtunk szerezni, és ebből tudtunk kezdeményezni. Hogy ugyanúgy támadjuk le a Fehérvár, domináljunk, ne álljunk be védekezni, úgyhogy szerintem, hogy mi domináljuk a játékot, ne legyenek közel a szabadrugások, szögletek, úgyhogy szerintem ezt maximálisan megcsináltuk. Én előttem csak a győzelem volt, más nem foglalkoztam, ezt a meccset mindenhol meg kellett, hogy nyerjük.